videóban bemutatjuk a Hyundai legkisebb képkeretét. Doboz. Látható. Nézzünk, egyből a magyar nyelvű használt utasítással találkozunk. Benne van minden, ami tudni kell róla. Már tudjuk. Kapunk hozzá egy ilyen kedves kis törlőkendőt, angol nyelvű cuccok. Itt van a termék maga. Szedjük hozzá a töltőt is. Gondosan be van csomagolva. Hát, ez egy 8-szoros képkeret, elméletileg mindenfélét tud, videót lejátszani, képet, zenét, és próbáljuk ebből. Van a hátulján egy ilyen karamat ki tudunk így nyitni, beakad, láthatóak rajta USB, kis USB, nagy USB, SD kártya, töltő, lehet kontrollálni. Bedugtuk. Elméletileg a csomagban kapunk hozzá egy távirányítót is. Itt látható USB kábel. Kis fehér távirányító, nagyon kis. Dizájnos. Hátul ilyen. Bekapcsoljuk. Nagyon szép képet ad. Előkészítettünk egy pendrive-ot, ami vannak képek meg zenék. Próbáljuk a működést. Már látjuk, hogy elindult itt. Nagyba küldi a képeket. Nagyon szépen van kivitelezve egyébként, most rajta a fóliát, de egyébként nagyon szép, dizájnos kis képkeret. Tehát olyan beledugjuk a pendrive-ot. Fel is kezdett villogni. Nézzük megyünk a menüben. Kilépünk a főmenübe, itt láthatjuk, hogy fotómód, zene, videó, fájlok, óra. Megyünk a fotóba, és most belemegyünk a fájlokba, megnézzük, hogy mik vannak benne. Ugye itt láthatóak a képek, amik járnak rajta vannak. Beraktunk egy videót, és megtekintünk. Amint láthatjuk, elég jól játsza itt a dolgokat. Elég élvezhetően nézhető rajta akármi. Tudjuk nézni képeket. Raktunk rá. Láthatóak. Saját képeinket tettük rá. Bármi
telefonként képet gyakorlatilag el tud játszani, és videót. Igazság szerint sok mindent erről már nem tudunk mondani. Szépen játssza le a képeket, szépen lejátszik videót, zenét, szép a kialakítása. Ez volt a Hyundai HPF 8200, 8-szoros digitális képkeret.